GVM Music Production. Pap. Desk on the beat. Aha, értem. Aha. Oké, tesó, akkor ott találkozunk. Chip. Hajrá, két farkú kutyapárt. Engem ez a nő amúgy kibaszottul. Kiborít. Hallod, de egyre inkább, nagyon durván egyre inkább. Kiborít. Hello, Csajci, eltűnt a pénzem, lenne egy kérdésem vele kapcsolatban. Te hova tennéd, amikor felkelnél? Vidéken a lányok szerelemre vágy, a pestiek pénzre mindig betalálnak. Én belemegyek érte, relatív a drága. Állj már meg! Álljon meg, rendőrség, igazoltassa magát. Így kerültem hát én ide. Lakatos Brandon lett a legjobb barátom, és itt már egy fillérem sincsen. És ezt a dolgot a rendőrnek meg nem bocsátom. Majd amikor találkozik a gengemmel, majd megbánja. Fegyverpuffogások és gránátrobbanások, de akkor majd kimondhatja, hogy a tettét megbánta. Ja. Szavias. Hidd el, hogy majd megbánja. Ó, de még? Mennyire, hogy még megbánja? Utol fog érni a gengem, Átka. De egy dolgot azért jegyezd meg, én nem menekülök el. És akkor meg majd az lesz a problémád, hogy nem vagyok tőled elég távol. Ez az utolsó üzenetem neked, régi barátom.